Nem jönnek? De már jönnek, ott jöttek. Jó van, oké. Ott jönnek a... Jó van, lássuk csak. Na menjél már, ott költöztek. Hol? Hol? Le, ott arrébb. Ott a... Beköltöztek! Jön még egy. Újjaj, jön még egy majom. Az nem lesz jó. Akkor még kell lerakni házakat. Rakatok? Rakatok? Várjál, még rakjunk le. Ja, hadd rakjak. Ide rakjunk le. Feri, Így, rakatok? és látod? Hadd rakjak még. Rakjál. Addig nyomom a vidit. Várj, nem mutassuk már meg mekkora birodalmunk. Kapcsoljuk már ki azt a szart. Vakút kapcsoljuk már ki. 41. Mennyi? 41 munkanő. De rendezzünk az isteneknek megint egy bulit, he? Pénzügy, az jó. Ez van. Szerintem rakjuk komédiát. Ezzel is... Happy farming, happy. Oké, jól van. És én... Azt mondja, hogy hold the new festival. A salagúcsót. Nem, ez Mars, most Marsnak csinál. Azt mondja, hogy ki ez? Névadás. Ez nem Iskola! Azt ne rakjunk. De azt kell lerakni. Nem áll. Patiens. Petens. Nézd meg az olajod. Mennyi van? Várj, ez... De jól állunk! A többi... Megjöttem, egyből jobban állunk be. Megjöttél. Na, olajad jól van azért. Olajunk az jó, az 2. De olaj. Ezek is jók. Na, menjünk tovább, addig. Nem adunk semmit a majomnak. Nem. Bíróság. Nézzük, mennyit fizet Róma. 12. Hát mi meg 20-at. Na, gyere. Szokják le. Visszamegyünk, ugye? Hülyék. Ugye minden. Várjál, mutassuk már meg a várost. Itt jön, ezt épp nem csináltam már. Igen, ezt én csináltam. Ott a szőlő. Menj a pénzünk. De várjál, kikötő. Arra is megyek. Itt a kikötőnk, ott még hajó, de nem Ott tudom megy ki. egy hajó, nyugi, én se. Igen. Még föld, fe. A Márk ezt csinálta velem, ugye? Na, hogyan lehet ezt eltüntetni, ezt a mélységet? Azt mennyi jobb egérgomb. Most. Szívesen. Igen, akkor egy pisztolylő van. Az magtár, Van szép tűzoltónk falu. is, tűzoltók is. Van pap is. Az nem pap, de Szép szőlők. még mindig raktam. De meg mindig nem jöttek pöcsök. Oh, Még mindig nem jöttek pöcsök, és akkor jönnek a majmok. jönnek ám 50 ezresével. Azért 4, Szép. jön 5. Azt a vadállatok. Azok már... Jó, ezt x-et ki, ezt a szart. Ezt nem. Jó van, jöttök ti. Azt a de jó jönnek. Maradjunk annyiba. Na nézzük meg, hány a munkanélküli. Megyek. Arra az ember fejére. 13. 13, azt mondja, mik vannak. Nézzél YouTube-ra. Nekem 8. Ha? Nekem 8. Na azért, rendes, rakatok még házat? Persze, rakjál csak. Lenti vásáron árulni fogunk ilyen bögréket. Aha. Ilyen Tök jó. Móricz iskolát, lenti vásár. Hát, Tök jó. Tök jó. De tényleg. Te, jönnek még a majmok. Oh. Jönnek hát! Figyelj, egyből kimondom azt a szót, hogy majmok jönnek. Na, akkor nézzük meg. Ott jönnek a majmok. Nekem persze nem jönnek az én... nem jönnek az én szavamra. Azt megnézem, hogy egy csodás. 13 még mindig. Beköltöznek, fogadjunk egyből. 20 000 dinár! 20 000 dinár, gyerek. Az jó. De mi oda mentek? Itt a üres hely, te. De miért Mert abba hülyék mennek? azért, De mert- miért abba Mert mennek? pöcsfejek. Mert majmok. Megnézzük mennyi. 9. 9, hopp, Azt. egyből több, egyből kevesebb. De jó. Majmok! Osztó. Mely csapatostul jönnek. Na azok már ide költöznek majd, fogadunk. Ide. Fogadunk, hogy oda költöznek. Hát azok mennek oda. Ide költözzetek. Igen, oda költöznek, azaz. Köszike, azt meg. Köszike gyerekek, És menj. az oda. Nincs munkanélkül. Nincs, hoppá! Az szép.
21.600. Az faszom. 267 dinár. Rakják még lázat? Na, mégiscsak belejöttél. Tűz. Csengő! Nincs rá prefektus, bakker! Fogd meg. Így. Jó, gyorsan csinál, Márk. Jó, csinálom. Feri. Hú, messziről jönnek a prefektusok, az a gond. Megvan már. Lerakunk ide 2 házat, és azt mondja, hogy ide rakjunk le. Ide egy prefektúrát, Még oda egy ide prefektúrát. egyet, aztán összekötjük őket úttal. Nem úgy. Úgy, igen. Na akkor fogod, Feri? Meg várja, meg rakjunk le mérnököt, nyugi, nem kerget a Mérnököt? tatár. Parapapapá. Szerintem adjad, már csak valamit. Aha. Izét. Vásárolj, szerintem ide rakunk rá farmot, mert azért itt vannak ők. De oda nem tudunk lerakni farmot, az a gond. Akkor valami más. Mert csak a zöldre tudunk rárakni, látod? Csak a valami zöldre. mást. Valami, ahol tudnak... Szeptemberben? Hoppá. De ahol tudnak dolgozni, hol lehet dolgozni? még? Várjál, megint összedőlt valami szerintem. Mutasd. Nem. De szerintem igen. Akkor nézd meg. Jönnek. Ennek a pöcsök. Nem. De Összedőlt. Oda hadd rakjak én. De what ma? De ez miért dől össze? De szép lett. Ugye. Már mióta mondogatom? Szerintem még rakok. Hol Nagy vannak a sötétségbe. Itt vannak a házak, amiket leraktunk. házak? Ott. Ide még költöztek. Rakok én még le házat. Vigyál ki ide kamerával? Márk. Jé, bocs. Ide, nem? De oda még lehet rakni. De azt nem is kell megtisztítani. Látod, jön a pöcs. Az is oda költözik. De miért nem tudok? De mit csinálsz? Hülye gyerek! Most kiköltöztettél egy ember! Ja, bocs. Ért? Hogy azzal kell... Mi szar csinálok én is. Már én is meg vagyok hűlve. Aha. Na, adjam, már tudom. Na, Már kus tudom. van, én csinálom. Jó. De utána Lerakunk rakd egy oda, házat. Aztán most már tudom, hogy kell. Na. Ja. Nem még Most ne cseszd el! Nem, ide akarok én. Egy ennyit. Jó van. És most várunk. Erről még jönnek a köcsögök. Ja, jönnek a majmok. Nyugi. Jön. Egy majom jön, és majd jön a többi is. Hol vannak az zebrák, bakker? Azt hittem, hogy Nem dőlt össze. mindig el akarok nézni. Megint tűnt el. Nem baj, hagyjad. Ha eltűnik, eltűnik. Ne, egy pöcsfej. Akkor De miért nem oda költözik? jön az több a majom is. fasz? Akkor majd jön több majom is, nyugi van. Megint eltűnt, hogy mindegy. Egy még. Figyelj, jönnek párosával. Kettőfej. Bakker, azokat össze kéne kötni úttal. Gyorsan, utat már felé. Jó, jönnek. Jönnek. Na, akkor azt Prefektusok tisztítsd el. bárhol. És akkor azt megcsinálom, oké? Ezt rakd le. És akkor azt mondja, És jönnek a pöcsfejek. jönnek a pöcsök, De miért jönnek a oda pöcsök. És menj a munkanélkül. Rakjuk. Bakker, 30 munkanélkül. az hogy? De miért? Jó, rendezzünk az Isteneknek fesztivált, De miért van 30 munkanélküli? mert nem rendezünk mostanában az Isteneknek fesztivált, és ezek arra jönnek, pöcsök. Mit akar? Várj. Igen, kút kell neki. Ja. Ide egy kút, meg De nem ide működik. egy, meg kusúly, De miért nem működik? mert majd működni fog. De mikor? Majd! Egyik elműködött. De és most nézzük meg, mennyien vannak munkanélküliek. Ember, 53-on. egyből többen vagyunk. Kurva. Ne beszélj így. Bocs. Hát te YouTube-ra kerül. Akasz meg. Bocsánat. Igen, bocsánat! Nézzük már meg, mi van a kikötőbe. Azt hagyjad, azt ne rakd úgy, Azt pont ne úgy rakd, mert nem lesz út összeköttetésbe. Azért maradjunk annyiban, marha nehéz tartani a kamerát. Jönnek. És közben nyugi, oda jön egy.
Fesztivál. Marha, Na, ne, most nézem, marha nehéz mennyien tartani vannak. ám a kamerát. Most nézem. Jó. Na, adjad. Nem oda! Pöcsök. Na, most nézem, mennyien vannak. Látod? Most nézem, mennyi munkanélküli van? 49, egyből kevesebb. Na, adjad, csinálom. Ne, várja, most ne ide rakjunk házakat. Hanem Most oda. ide. Oké, adjad, én majd csinálom. Majd én. Ide is. Azt add én oda. Oda, hogy csinálom? Ide. Csináljuk. Egyébként, ha nem tudnátok, ez a Cézár 3, csak úgy megemlítem. Ennyi. De út mellé ragd. Mellett van. De miért nem tál jobb begérgombot? Már? Ja, azzal eltüntetett tényleg, szóval majd várjuk, hogy jöjjenek a majmok. Hát itt van. Várunk. Nem kell más csinálni, csak várni. Jöjjetek, majmok! Halljátok szavam. Milyen turnusba jönnek már? Fröcsfej. Az hányan? Hát szerintem egy 10 biztos. 3x6. 49, még Csináltok mindig. izét? Jó, fesztiválozta őket. Pipa? Arra a pipára, azt visszanyíl. Ügyes vagy. De mondom, hogy odaadom neked ezt a szart, bakker. Itt a pendrive is. Oké. Nem baj. Akkor majd jössz, majd akkor nyomjuk, oké? Majd lehet akkor, lehet még. Jöjjetek! Pöcsök! Miért nem költöztök be? Hol vannak? Mert nem költöznek be a majmok. De hol vannak? Az fejek. Oh, Azért, ja, csak, azért. csak ketté váltak. Csak ketté váltak. Jöjjenek. De mennyien jönnek már ezek a hülyék? Augusztus van már, azt a vadállat. Hát figyelj, ebbe 15 perc egy hónap. Na, jönnek, itt vannak. Na, azért. Csomóan vannak. Tudom. Na, már költöznek, jó van, már okosak. Már okosak. Már gondolkodnak. Na, mennyi a Na, tudnak gondolkodni. munkanélküli? 31. Egyből kevesebb lett. Hagyjad meg, addig nincs fesztivál. Ó, még egy helykiadó. Már az se. Akkor a fesztivál kész. Még rakok házikót. Ne úgy, egy sorral kevesebbet, de már tök mindegy, hagyjad. És ez a szabály, hogy mindig út mellé kell rakni. Várjál, azt mondja, hogy... Zebro! Hogy? Hogy? Hogy a szart? Az nem létezik. Hogy jutottak át? És nem tudnak átjutni. Megbasztak. Nézd már, jönnek ám a pöcsfejek. Csak mondom, hogy mentek ám pöcsfejek. Nem baj. Azt mondja, hogy... Oh. Várjál, akkor most csinálunk egy olyat, hogy file, nem load game, hanem save game, és Cezára, és akkor azt mondja, csinálunk egy olyat, hogy load game, és akkor Brundisium, és akkor ezt megnézzük. Ez kié? Ez az enyém, ezt én csináltam. De ezzel játszunk, a másik. Tudom. Load game, Maximus C. Cezára. Ez jobb. Heh. Nézzük meg a bevándorlókat. Bevándorlókat, migrációs áramlás. Most tudjuk. 18 és fesztivált kell csinálni, ugye? Igen. És neki. Ne arra! Hülye gyerek! Hogy jönnek a pöcsfejek? Jöjjetek, majmok, jöjj! Stop. Járjunk majomtáncot! Járjunk majomtáncot! Még senki sem költözött be oda. Most fognak. De még mindig költöznek a barátaikhoz. Mondom, még mindig barátokhoz költöznek. Dehogy is. De. Figyelj, jönnek! Most jön az tömeg. Ja, Jöjj! mondom, nem oda mentek, oda mentek. Pöcsök No. azért. Már jöjjetek! Ezek ma oda fognak. Fel fogom fejleszteni az összeset most, bakker. Látod, most ezek oda mennek. 24 000 pénzed van. Fesztivál. Figyelj, de ne x-eld ki, hagyja. Nézzük meg a csajokat. Milyen kaja van? Elizélem. Ne izéld el! Csajokat akarok Ennyi. nézni. Jó van, ennyi. Pedig olyan jó csajok voltak. Mennyi? 0. Nulla nincs, ez az. Ugye fesztivált kell csinálni, nem? Nem, most hagyjad. Most el vannak, figyelj. Most házat építsünk. Nem. Ide. Fogd a kamerát.
Sziasztok! Tudom. Na akkor én addig... Azt mondja. Hagyjad. Mit akartam még? Kertet rakni nektek. Mert ugye kell. Az mindig kell. Látod? Fejlődj! Hülye majom. Van volt. Jogi van. És mind azt, hogy miért összebaszták magukat. Nem azt tudod, hogy tudod, hogy Összeszarták magukat. Nem, migránsok megint bejöttek. Megint jöttek. Hát nem, szerint... Jönnek. Nem jöttek. Megyem még. Na akkor most visszaadjuk. Most visszaadjuk a barátnak Mártinak. Jönnek még a migránsok. De akkor építsünk még nekik. 11. Akkor most jönne, Francba. nem? Nem, fesztivál. Nem, most nem fesztivál, most ház kell. Ide? Most húzz egy 3x2-es sort. Úgy, ügyes vagy. Ide is kell, nem? Oda egy 4x2-eset húz. 4x2-es, ügyes vagy. És jönnek. Jó. Menj arra. Ott jönnek köcsfejek. Ugye már egybe költözött, szóval azok oda mennek, mert ott, ugye ott szelesebb az idő. Mennyi migráns van? 8 migráns, és nem is fesztiváloztunk. 8 ugye munkanélküliek. Megnézem, hogy mennyi olajat akartam megnézni. Itt Arra pontosan. Oli vesz egy... Ne. Ó, borbú már, nézd már mennyi van. mennyi van bor? Melyik a bor? 60. A Vines. Ez szép. Jó, ja. Jönnek a migránsok. De hogy is. Nem jönnek a migránsok. Ott jönnek-e? A migránsok! Mennyien jönnek, mert vissza is jönnek ide, ugye? A migránsok most levonulnak minket egyszerűen. De hogy is. Nyolc. Hagyjál. Hol? Várjál, menj. Ne, hagyjad. Vesszük. 8 migráns jön. Egyébként ezt csak úgy tudjátok, hogy nem a gépről vesszük, mert akkor ugye nem lenne hozzá hangunk, hanem telefonnal. Én Feri. Ja, Feri telefonjáról. Most inkább a Roli játszik. De majd még rakunk fel gameplayeket, ha akarjátok. Például Star Warsról van csomó. Ja, Olyan játékom van. Olyan játékom. ott jönnek a migránsok! Olyan játékom. Nézzétek gyerekek, itt jönnek a migránsok. Olyan játékom van, beszarsz. De tele vagyok 80-es évek, nem, tele vagyok ilyen régi játékokkal. Az összes CD-m olyan. Olyanokat találtam. Olyanokat találtam, baker, hogy ülsz a kocsiba, menned kell, és ez az izé szemetes volt. Ülsz a kocsiba, közben menned Jönnek a kell, migránsok. és közben lőnöd kell. 0. Az nagyon jó. Várjál, ne. Migráción, az a housing. Az jó van. Hozzá továbbra. Csinálok még házat? Ne csináljunk. És hagyjuk, most barátokhoz költöznek. Tudni. Látod, 1900, mindjárt megvan az 200 000, Az mit vagy jelent? 2000. Ez miért jó? Az az ember, hogy hány embered van. De ugye még... De, csináljunk olyat, hogy file, menj arra, hogy file, File. Igen. és save game, és vagy pipa. Azaz. Jó, ügyes vagy. Fejlődök. Fejlődünk. De egyébként mindig menteni kell. De hol jönnek ma a migránsok? Ja, hogy ezek ilyen kerülőhödbe mennek. Zebrák meg se közelítenek minket, mert erősek 0 vagyunk. meg mindig, te. 3200. De, nézzük meg, mennyi fizet Róma. 12, még mindig. Semmit ne csinálj, amíg én nem mondom. 62 bor. Tudod mennyire adják az izé? Márvány, tudod mennyire ott nem? Rohadt sokért. Na mennyire erre? De hol vannak? Mennyire a térképre? Kecske migránsok. Mondom Erre? térképre. Arra, hát. Na. Mennyivel kereskedünk? Egy csomóval. Jó van. 4 gyarmattal kereskedünk. Azzal, hogy Distant City. Ott már nem azok vannak. Jó van, menjünk le. Ezek még Visszanyílunk. Lugdunum. Mi volt? Cezara. Ezek vagyunk mi. Tök mindegy. De jókor jönnek már migránsok. Jó, nézzünk ki, nyugi Ott van, jönnek a ott migránsok. jönnek. Hagyjad. Majd valahol beköltöznek. Hát ide nem tudnak ma sokan. De beférnek. Ide. Az azért Mennyi nő. a migráns? Nyugi De van. mi indultak? Legyünk kurva jók vagyunk. Nem, az a munkanélküli. A munkanélkül. Én migránsnak hívom őket. Hol jöttök? Hol jöttök, majmok? Ott jönnek a migránsok. Öten Azok jönnek. majmok. Azok majmok. No. Azt hittem, az zebra bakker, amikor kinőtt a búza.
No, azért költöztek. Jön még 2 migráns. Arra nem menjél, mert arra nem is semmi. Megjönnek. Még jönnek? De mennyien jönnek ezek? Szerintem csinálni kéne még házat. Szerintem is. De most fogd egy picit. Ne picit. Sziasztok! Engem is vegyél. Márk vagyok. Roland! Iratkozzatok fel a csatornánkra. Vagy csatornál. Téged is beveszlek hát abba a nyomba csatornába. Akkor ide rakjunk. Szerintem nem. Szerintem itt várj, itt csinálj egy utat így befele. Ja, szerintem is. És akkor még tudunk házat. Elég. És akkor így házat. Ja, egyébként... Ja igen, már mondtam, hogy cézározunk. Igen, már. Ne felejtsd. Nyugi van, nem felejt. Hol? Ott. De van prefektúra. Né, ott jön, azt oltja a tüzet. A gyorsod. Rakunk rá egy házat, aztán már Csókolom. csókolom meg néni. Nézd meg, hogy jönnek a migránsok. Ott. Ott jönnek a házakra. Hopp. Jöjjetek a házakra, majmok! De azok szerintem a barátaik azt mondnak. Átveszed, Márk? Persze. Ugye most a Márk barátomnak adom. Ó, mennyien jönnek! Az nehéz. Az kemény. És jövök ide. Jó, jöjjünk is. Egy- Ó, 1%. Ajjaj. Na mindegy, az még nem Csinálsz vészes. egy Fesztiválozzunk. Most izének, hogy hívják? Merkurnak. Nyomtunk Márkot egy. egyszer már megmentette Merkur, szóval. Nem, az Mars volt. Halló? Olyan volt, képzeljétek el. Megtámadott a Cézár a légióival. És akkor gyorsan leraktam egy Mars-szobrot, csináltam neki egy fesztivált, aztán császár meggondolta magát. Na, hol jönnek a majmok? Nézzük már meg a majmokat! Csak egy ide utat. Ne úgy. Akkor nem onnét kezd. Látod, ott jönnek. Látod, már jönnek is az új házakba, szóval menjünk az új házak felé. Itt vagyok. És már költöznek is. Már egy tábor is van. Nagyon szépen alakulgat a Falunk. Ó, csönd! Ezt fogd meg! Ez mi? Apa! Hagyd így. 2000 lakos! Adomány, még mutatták is, hogy doboz kint volt. Menjünk ugye, vissza. milyen Gyere, mennyei menjünk vissza. 2000 lakosunk van. Gyerekek, 2000 lakosunk van. Ez a videó egy kicsit mászkálós lett most. Most, ez a rész. De itt a 2000 lakos. Gyerekek, várják. Jók vagyunk, és 2002! Na, Na, jó. Átveszed, visszaveszed? Vagy valami? Persze. Kész a fesztivál. Jó van, átveszem hát. És akkor én még rakok Látod? házakat. Ja, egyébként majd csinálunk egy filmet, majd azt is felrakjuk a YouTube-ra. Nem tudjuk még, mi lesz a neve, de... Cím és stb. De majd minden majd megtudtok időben a csatornánkról. Jó? Ott jön még egy migráns. Ugye én ilyen migránsnak. Én ilyen migránsnak hívom őket. 5%. Na, fesztiváloztassuk őket. Na, Most nagyon munkanélkülek lettek a csak 1% munkanélküli most. Figyeljetek! 5%, no, Jó, mindegy. 5% jó. Nem mindegy, hogy szarva csapni, vagy csapba szarni. Farmot. Formot? Azt az ide, azt majd Várjál, én valahol rakok neked. zöldre, ugye? Igen, a zöldre. Itt, ide. Oda rakjunk Oké, farmot, farm, és akkor rakjunk... melyik? Olive. Nem, Vines. Ide? Igen, oda. Pontosan. Ez szőlő. Többet ne rakjál. Még vissza a migránsokra. Na, költözgetnek. Költözgetnek. Ó, még egy fesztivál. Fesztivál. Miért nem igazi csajokról forgatunk? 2%. De menjünk, csináljunk még egy fesztivált. Miért nem igazi csajokról
csinálunk videót. Az azért... Ez jó lenne. Majd már szerintem csinálunk ilyen kérdezválaszokat is. Majd csinálunk igen kérdezfeleleket, hogy menjünk az utcán, aztán majd megkérdezünk embereket. Elni az egy, merre van a Tesco? Úgyhogy tudom, hogy szerintem merre van a Tesco. A kis Tesco. Figyelj, majd jönnek, na! És majd a Facebookra. Majd a Roli Facebookja, majd azt átalakítjuk oldalunká. Az én Facebookomra majd írjatok kommenteket, hogy... De YouTube-ra is írhattok majd Ja, hogy mi legyen a kérdezfelelekben. Hogy mik. következő videón. És a legjobbakat kiválasztjuk, és meg is csináljuk. Igen, legjobb ötletek meg lesznek, na mennyi meg kigyulladt valami. Ezt pofázom, de már mióta neked pofázom, hogy Jó, tűz van. bocs. Ásó! Meg kapa. És annak a helyére mindig házat kell rakni. Tudom. És kell lerakni egy olyan prefektúrát, rámész a kardra, hülyére, és prefektúrát. Ne oda! Összeköttetésbe legyen az úttal. Visszaköttetni az út. Itt? Nem, házat. Ne, ott. Itt? Jó? Felül. Ott jó lesz. Az így pont egybe van nőve. És meg akkor idáig, de. Majd pólókat is lehet tőlünk rendelni. Hát az még kérdéses. Az még kérdéses lesz. Ahányan feliratkoztok majd. Különben Morse iskolába járunk. Ja, Különben... Ezt elfelejtettem De csak mondani. különben. 2%. fesztiválozzunk. Az mindig kell egyébként. Igen. Ó, már 30 dinár. És jó, ott jönnek a bevándorlók. Meg még ott is jönnek. Igen, nem kéne ház. Oda nem kell ház, még nem kell ház. Ide. Még nem. Haló, figyelj, tesóm, 6 éve. Osztott! Ja nem is tesóm. Hülye vagyok én. Rolli csinált olyat, hogy 200 000 dinárja van, meg 20 millió lakosa. Igen. Ez még ilyen régen. Tesóm, hát baszki, csak álmodozom róla, hogy lenne tesóm. Töröld már le azokat a... Ja, Mit töröljek le? Ja, még azok is? Itt nagyon kigyulladtak most, az a baj. Még azt... Nem kigyulladunk. De miért nem húzod be ott azt a nyomvat utat? Nem tudom. Túl kappa vagyok. Ja, ásó meg kapa. Haláli. Ha, marha vicces. Miért arra húz lejjebb? Hogyan lejjebb? Hát azt töröld egy csomót. Aztán onnan húzzál be egy utat. Onnan húzzál be egy utat, aztán azt megcsináljuk. Ja, várjál, hogy így. Igen, és innen. Igen. Így. Hátrébb. Így. És akkor ott húzzuk be. Mondom, még ott alulról is húzzuk be azt a nyomvat, tudod, bakker? Fú, tudod, mit most én csinálom? Megérteni. Jó. Jó van, szia Roli. Na, ezzel ennyi lenne a mai videónk. Szia Roli!